Örülök, hogy felkeltette a Psyche módszer az érdeklődésedet. A következő videóban azt fogom elmondani, hogy mit kaphatsz a Psyche Basic Workshoptól, hogyha úgy döntesz, hogy eljössz a legközelebbire, és ezáltal bekerülsz mind a hazai, mind a nemzetközi Psyche facilitátorok népes családjába. Én Konkoly Tímea vagyok, Psyche facilitátor, 2019 óta szervezem itthon Magyarországon magyarul a Psyche workshopokat. 2024, tehát tavaly karácsonyra jelent meg könyvem munkafüzettel a Psyche módszerről, éppen azért, hogy mindenki meg tudja ismerni ezt a zseniális, nagyon elegáns, nagyon könnyed, nagyon hatékony, nagyon gyorsan változást hozó amerikai módszert, és ennek az első lépése az, hogy ha valaki ezzel szeretne komolyabban foglalkozni, hogy eljön egy basic workshopra. Tehát a következő körülbelül 10 percben arról lesz szó, hogy mit is kaphatsz ettől a basic workshoptól. A basic workshop a Psyche rendszerében a belépő, tehát ezt mindenkinek el kell végeznie ahhoz, hogy Psyche facilitátor tudjon lenni, illetve hogy a későbbiekben, hogyha úgy dönt, akkor tudjon tovább menni, el tudja végezni a következő workshopokat. A fantasztikus dolog Psyche-ben az, hogy itt semmi sem kötelező. Nem kell ismételgetni a workshopot x évente, nem kell tagdíjat fizetni, nem kell licenszt megvenni, semmi. Ilyesmi, elvégzed a basic workshopot, onnantól kezdve facilitátor vagy, akkor is facilitátor vagy, hogyha elvégzed az összes workshopot, és akkor is, hogyha csak a basicet végzed el. Ez egy végtelen nagy könnyedség, én úgy gondolom, más módszerekhez viszonyítva. Kezdjük is igazából, hogy mit kaphatsz a 3 napos basic workshoptól. Általában itthon Magyarországon péntek, szombat, vasárnap szoktuk rendezni a workshopokat, hogy így könnyebb legyen mindenkinek a minimális szabadsággal esetleg a munkahelyen megoldani. A workshop péntek, szombaton reggel 9:45-től 6:30-ig tart, vasárnap ugyanúgy 9:45-től olyan 4 óra fél 5-ig, épp azért, hogyha valakinek repülőt, buszt, vonatot el kell érnie, vasárnap hazafele menet, akkor ő azt meg tudja tenni. A workshop angolul van tartva, én fordítom ott szinkronban magyarra, tehát ezáltal ugye magyarul elérhető a teljes workshop. A tananyag a magyarul van alapjáraton, ha valaki szeretné más nyelven kérni, vagy más nyelven is kérni, ez is megoldható, de alapjáraton a tananyag magyarul van, amit én fordítottam, amikor elkezdtük a workshopokat Magyarországon szervezni. A workshop Budapest belvárosában van, általában a Kálvin térnél szoktuk tartani, itt a parkolást meg lehet oldani, mind az épületen belül, mind pedig a sarkon van egy mélygarázs, ahol el lehet rakni a kocsit. Pénteken, szombat, vasárnap a parkolás a környéken ingyenes, úgyhogy ha van hely, akkor a hétvégén nem kell fizetni a parkolásért. Rákcsa, kávé, tea, gyümölcs, víz a workshopon elérhető. A szünetekben általában 3 szünetünk van. Egy délelőtt, egy délután, illetve egy hosszabb, ami az ebéd szünet. A szállást mindenkinek, hogyha szükséges, saját magának kell szerveznie, ez nincs benne a workshopban, illetve a költségekben. A rákcsa, kávé, tea, a gyümi, ezek benne vannak. Nagyjából úgy kell készülni, hogy a 30-70% aránya van az elméletnek és a gyakorlatnak, tehát körülbelül olyan 30% az, amit azzal foglalkozunk, hogy mi miért történik, hogyan működik a tudatalatti, hogyan működik az elmerendszerünk, és az összes többi az gyakorlás. Gyakorlunk saját magunkkal, hogy milyen önmunkában használni a Psyche-t, illetve gyakorlunk másokkal, párban is rengeteget dolgozunk. Ez azért jó, mert rengeteg olyan hiedelmet tudunk integrálni, illetve
stresszt, félelem, fóbiát, traumát, bármiféle beragadást tudunk mások segítségével úgy kioldani, ahogy eddig nem tudtuk. Nem tudtunk. 2 dolgot tanulunk meg a Basic workshopon, hogy hogyan vegyünk el gátló hiedelmeket a tudatalattiból, tehát hogyan vegyünk el bármilyen olyan gátló mintát, programot a tudatalattinkból, ami már nem szolgálja az életünket, illetve a másik, amit még szintén megtanulunk, az az, hogy hogyan adjunk hozzá a tudatalattinkhoz támogató hiedelmeket, és ezáltal hogyan tudjuk segíteni az életünket abba az irányba, amerre menni szeretnénk. Ha ezt a 2 dolgot tudjuk, akkor onnantól kezdve bármilyen változást képesek vagyunk létrehozni. A tudatalattiban és a Psyche-nek az a fantasztikus tulajdonsága, az az óriási előnye a legtöbb módszerrel szemben, hogy végtelenül pontosan, végtelenül precízen, nagyon gyorsan, nagyon hatékonyan és hihetetlen könnyen tudjuk ezeket a tudatalatti programokat felismerni és átírni. Amit magán a workshopon megtanulunk, ugye megnézzük azt, hogy mik azok a balanszok. Ezeket a gyakorlatokat, amiket mi Psyche-ben használunk, balanszoknak hívjuk. Ugye Psyche-ben mi a testen keresztül érjük el a tudatalattit, nagyon egyszerűen végezhető kis gyakorlatokkal, testtartásokkal. Ezeket hívjuk mi balanszoknak. Ezt megtanuljuk azt, hogy mi az a balansz. Van itt nekem egy kis ilyen vezetőm, hogy elmondjak mindent. Megtanuljuk azt, hogy hogyan működik a Psyche, megtanuljuk, hogy mi az a Psyche. Tanulunk az elméink rendszeréről, nem csak egy elménk van, vagy inkább mondhatom úgy, hogy ezt az egy darab elmét, amit mi úgy gondolunk, hogy van, azt ugye több részre tudjuk felosztani. Erről is fogunk tanulni. Megtanulunk izomtesztelni, ami azt jelenti, hogy megtanuljuk az öntesztelést, ennek több formáját, és ebből mindenki tud válogatni, hogy neki melyik a legkönnyebben működő. Tehát az öntesztelés hatására képesek leszünk saját magunkkal is megbízhatóan dolgozni és kommunikálni a tudatalattinkkal, illetve megtanuljuk a kineziológiai kartesztet Psyche féle módon, tehát ahogy Psyche-ben használjuk, tehát képesek leszünk másokkal onnantól kezdve már személyesen dolgozni. Tehát ez a 2 izomtesztelés fajta, amit megtanulunk. Megtanulunk 2 darab balanszot, amit 3 féle módon tudunk felhasználni. Ez a 2 darab balansz az én tapasztalatom, és megmondom őszintén, szerintem a Psyche facilitátorok 100%-ának ez a tapasztalata, hogy ez a 2 balansz az esetek 90%-ában képes megoldani bármit, tehát nem kell túl bonyolítani, nem kell óriási eszköztár, mert a saját rendszerünk van olyan intelligens, hogy egyszerűen pikpak ezzel a 2 balansszal meg tudunk oldani nagyon sok mindent. Megtanulunk célmondatokat, azaz új támogató hiedelmeket megfogalmazni úgy, hogy a leginkább érthető legyen a tudatalattinak. Megtanuljuk azt, hogy hogyan használható Psyche a mindennapokban, tehát hogyan tudjuk az életünk részévé tenni a leghatékonyabban. Lesz egy olyan része, amit úgy hívunk, hogy a változás 7 kategóriája. Ez 7 életterület, amelyben életterületenként 11 célmondatot, új hiedelmet kaptunk Rob Williams-től, aki a módszer létrehozója, és ezeket tudjuk integrálni, ezekkel tudjuk segíteni, hogy az adott életterület úgy fejlődjön, ahogy szeretnénk. Utána még beszélünk arról is, hogy hova tudunk menni a Basic workshop után, mik a lehetőségek, és ha úgy érzed, akkor jöhetsz egy következő workshopra, de mint mondtam, ez abszolút nem kötelező. Aki ott van a workshopon, ő mind facilitátorrá válik a workshop végén, és kap mindenki egy workshop elvégzését igazoló oklevelet, amellyel onnantól kezdve már dolgozhat igazából bárkivel személyesen, ha akarja, beépíti a praxisába, ha akarja, elkezdhet egy praxist felépíteni, tehát innentől kezdve kinyílik a világ. Az, hogy professzionálisan hogyan kell Psyche-vel egy facilitálást levezetni, ez egy másik workshopon lesz elérhető, de ezzel is tudunk már nagyon szépen dolgozni. Úgyhogy ha felkeltette az érdeklődésedet a Psyche módszer, akkor itt a videó körül
ott lesznek az elérhetőségeim, írj rám, csörgess meg, és nagy szeretettel várlak a következő Psyché Basic Workshopon.